kísérettségit, vagy úgy hívják, hogy záróvizsga, azt mindenképpen le kell tegyék a gyerekek, mert azzal fejezi be a 8. osztályt. A szabadkai Rudics Árpádnak a matematika az erőssége. A kísérettségén is könnyen megoldotta a számtani feladatokat. Azt mondja, elégedett az előzetes eredményeivel. Amit én el akartam érni, azt elértem. Nekem a kombinált tesztből volt a kémia a legnehezebb, matekból volt 13,5 pontom, a magyarból és a kombinált tesztből 12. Árpád gimnáziumba szeretne iratkozni. Ha esetleg oda nem kerül be, akkor a műszaki középiskola mehatronikai szakára. Édesanyja azt mondja, a fiú sokat tett a továbbtanulása érdekében. Akkor 2 hétig minden nap szintén voltak fölkészítő órák, tehát ott is készültek, meg itthon is készült. Hát, hogy meghozza az eredményét, bízunk benne, hogy meghozza az eredményét, hát majd meglátjuk, hogy milyen esélyei lesznek neki a gimnáziumban, ahova szeretné iratkozni, az attól is függ, hogy hány diák jelentkezik, milyen eredménnyel. A szabadkai Széchenyi István általános iskolában a tavalyihoz hasonló eredmények születtek a kísérettségén. A 138 végzős diákból 137-en tették le a záróvizsgát. Az anyanyelvből egy tanuló elérte a maximum pontszámot, mindössze 2 tanulónak volt 0 pontja. A matematika eredmények gyengébbek voltak, mint anyanyelvi eredmények, maximálisan 18 pontot ért el egy diák, de itt is voltak, akik csak 0 pontot értek el. A legjobban a kombinált teszt sikerült, és itt a legjobb az átlag eredmény. A bács-feketehegyi Nikola Gyurkovics általános iskolában 19-en tettek záróvizsgát magyar és 10 szerb nyelven. Az iskola igazgatója szerint kielégítő az elért eredményük. Ezek a diákok mind tovább akarnak tanulni valamilyen szinten, tehát nem tudok egyet csak, aki valamilyen iskolára nem szeretne beiratkozni. Voltak évek, amikor volt ilyen tendenció, de nagyon jó, hogy sok magyar nyelvű iskola van, és bírnak választani szakokat, tehát kedvük szerint. Vajdasági szinten is megoszlanak a vélemények a záróvizsga feladatainak nehézségéről. A Magyar Nemzeti Tanács begyűjti a terepi adatokat. Kollégák véleménye szerint a kombinált teszt sikerült a legjobban a diákoknak, ami a matematikai feladatokat illeti, az idén először teljesen ismeretlen feladatok voltak, de talán jól megküzdöttek velük a gyerekek. A matematika tanárok azt mondják, hogy nagyon számolásos volt, tehát pontosságra kényszerítették a gyerekeket. Magyar nyelvből az idén a tanárok szerint egy kicsit nehezebb volt a teszt, mint a próbaérettségén. Az általános iskola záróvizsgáján összesen 60 pontot érhettek el a diákok. A középiskolákba való beiratkozásnál ezt beszorozzák 0,5-tel, így 30 pont a maximális, amit a kísérettségivel szerezhettek. A kísérettségi végleges eredményeit csütörtökön hirdetik majd ki. Pénteken és szombaton pedig a diákok átadhatják a kívánságlistákat, hogy melyik középiskolákba szeretnének beiratkozni.